Védelmi hatóság kinyitni. Nyissák ki azonnal. Valóban bennünket. Semmit sem tettem. Miért? Állam ellene szervezkedik. Engedjenek családom, semmit nem csináltam. Nekünk a legszebbik esti, patak a színre festették, patak a színre festették. Minket anyánk megadkozott, mikor a világra hozott, mikor a világra hozott. Ez nem így kezdődött, és nem is így ért véget. 1951. decemberében ünnepélyesen felavatták Sztálin szobrát Budapesten. 1956. október 23-án köteleket erősítettek rá, és emberi erővel ledöntötték. Feldarabolták, köbdösték, rugdosták, kinevezték vécének. De miért volt így dühös és elszánt országunk népe azokban a napokban? A második világháború végén a szovjet hadsereg egészen Németországig nyomult, közben leigázott több államot, köztük Magyarországot is. Természetesen a folyamat szerintünk nem leigázás, hanem felszabadítás volt. És amint a történelmünkben ez már néhány alkalommal megtörtént, ők sem bántak velünk kesztyűs kézzel. Megszüntették a paraszti magántulajdont, elvették az emberek földjeit. Létrehozták az ADH-t, hogy kiszűrjék a szerintük gyanús elemeket. Több 10 000 ember zártak börtönbe, hurcoltak munkatáborba. A műsor elején előadott jelenet az akkori valóság volt. Rettegésben élt mindenki. A diktatúra alatt jelentősen csökkent az életszínvonal, ha nem voltál pártközeid, nehezen vagy egyáltalán nem kaptál munkát, nem járhattál egyetemre. A napjainkban megszokott roskadozó bolti polcok az ürességtől kongtak, kenyeret is alig lehetett kapni. A narancs és banán ismeretlen fogalom volt az akkori gyerek számára. Az emberek tehát az utcákra gyűltek, mert elegük volt a folyamatos rettegésből, elnyomásból, hogy egy idegen ország, idegen hatalma diktálja a magyarnak az életét. És ez volt a kezdet. Általános egyenlő és titkos választásokat követelünk az országban, több párt részvételével. Új nemzetgyűlés megválasztása céljából követeljük a munkásság sztrájkjogának biztosítását. Igen! A kormány alakuljon át! Nagy Imre elvtárs vezetésével a sztálinista Rákosi korszak minden bűnös vezetőit azonnal váltsák le! Rákosit a Dunába! Nagy Imrét a kormányba! Teljes vélemény, szólás és sajtószabadságot, szabad rádiót követelünk. Függetlenség, szabadság! A meglévő magyar népnek idegen címer helyett kívánjuk a régi Kossuth címer visszaállítását. Szabadságra szavazunk! Kossuth címert akarunk! Az összes szovjet csapatoknak azonnali kivonását követeljük Magyarországról a békeszerződés határozati alapján. Ez a hatalom mondja haza! Minden orosz menjen haza! A Magyar Honvédségnek nemzeti adományokhoz méltó új egyenruhát követelünk. Követeljük, hogy március 15 és október 6 nemzetünnep és munkaszüneti nap legyen. Most vagy soha! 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 Most vagy soha!
Miért kockáztatja az ember az életét? A gyermekeiért! Ez lett volna a vég. Minden nap egy halál. A régi nap véget ér, hogy megszülethessen az új. Ennek meg kell történnie, mert ha nem, akkor megállna az élet. Egyik pillanattal sem lehet teljesen azonosulni, mert a jelen tetten érhetetlenül, de megállíthatatlanul tűnik át a múltba. E percre ma oly boldog voltam, s oly boldogtalan. Tudva e perc egy percig tart csupán, s aztán vége van. Kell az a perc, mikor megáll az élet. Az elrohanó idő megszakad. Hol megpihen és megnyugszik a lélek. Mert kővédelmed a szép pillanat. Eljön a perc, és megfagy létünk sodra. Nem fut tovább, szoborrá merevül. És kisimul a múlékonyság fodra, és elpihen a késztetésben. Az elernyett tenyér sem szorít többé, s a benne lévő víz csak elfolyik. Egy egész élet válhat sajgó köddé, s a lelkünk egész máshol álmodik. Csend feszül a tájra, mint keresztre, s mint örök festmény a létkép ráfagyott. Nincs idő már a néma döbbenetre. A percben, fagyva, mélyen, ott. Van-e halál a rút hétköznapokban, s van-e esély ebből támadni fel? Görnyed a lelkünk kínoktól rakottan. S a kérdésekre vajon kifelel? És mégis jó, ha élébb vagy az élet. És kell a perc, ha szabad bent szakad. Mert rájövünk, hogy lelkünk újra élet, s az időtlenségtől lelkünk szabad. Kell ez a perc, mikor véget ér egy álom, s indul egy új, mely holnapba emel. A kezdőpontját a mában találom, s hittel tudok innen indulni el. A jégé fagyott idő újra él, s a képzelet újólag szányra kér. Megélheted az újjászületésed, s érezheted megfagyott lelked. Él. Nincs még vége! Mert a török volt az új tatár, az osztrák az új török, a szovjet az új osztrák, Európa az új szovjet. Mindez csak keresztelő az elnyomásnak.
világ